Elsőként Marc Gafaroti Monjót, a Demokratikus Összefogás Katalóniáért Konvergencia Unió képviselőjét kérjük a mikrofonhoz, mondja el üdvözlő beszédét. A katalán nyelven elmondott beszédet Dabis Attila, az SZNT külügyi szolgálatának vezetője tolmácsolja magyar nyelvre. Üdvözlöm Önöket! Well, after this, I guess that I should speak. Most ezek után azt hiszem, hogy most már beszélnem is kell. I cannot escape now. Most már nem tudok megszökni. Well, the weather is not very good, Ugyan az időjárás az rendkívül rossz, but indeed this is a great and a very good and a very honest political cause. de maga az ügy az viszont rendkívül jó, magasztos és őszinte. It goes without saying that this is a great pleasure for me being here among this crowd. Természetesen óriási nagy megtiszteltetés a számomra, hogy itt lehetek ma ebben a tömegben. A movement like yours, it's something that in Catalonia a lot of people remember, and it recalls a past that is not gone yet. Ez a mozgalom, amit önök is képviselnek, az olyan, amit Katalónia jól ismer a saját múltjából, és nem felejtett el. As a member of a nation that its language, its culture, its identity has been severely persecuted for centuries, Egy olyan nemzet tagjaként, melynek nyelvét, kultúráját évszázadokon keresztül súlyosan üldözték, I feel totally close, very close to the Székely people. rendkívül közel, teljesen közel érzem magam a székely néphez. Sometimes one has to remember history and not forget about the acts of history and the course of history. Az embernek néha emlékeznie kell a történelemre és a történelem útjára és eseményeire. I know that you've gone through difficult times in history, but I know also that you have a great future. Tudom, hogy rendkívül nehéz időnkön mentetek ki történelmetek során keresztül, de ugyanakkor azt is tudom, hogy remek jövő áll előttetek. Europe, and we are all Europeans, whether from the east or from the west or from the center. Európa, már pedig mi mindannyian európaiak vagyunk, függetlenül attól, hogy keletről, nyugatról vagy közepéről jövünk. Cannot be constructed without people like you. Nem kerülhet megalkotásra olyan emberek nélkül, mint amilyenek ti vagytok. You don't have to be ashamed of your culture, of your identity, of your history, and people like those. Nem szabad szégyelnetek a kultúrátokat, a történelmeteket és a hozzájuk hasonló embereket. Just the opposite. You have to honor people, a lot of people that in the past struggle peacefully, democratically for the rights of the people like you all. Épp ellenkezőleg tisztelni kell azoknak az emlékét, akik a múltban harcoltak a jogokért,
olyan emberekért, mint amilyenek ti is vagytok. And I insist, as a Catalan, as a European, but also as a Democrat, I feel totally close to people like you and your political aspirations. És katalánként, európaiként, de demokrataként is ismétlem, hogy teljesen közel érzem magam a hozzátok hasonló emberekhez. For me, it's also an experience because I learn a lot from different national movements like yours. Számomra ez egy rendkívül fontos élmény is, mert mindig újat tanulok a különböző nemzeti mozgalmaktól. And don't let yourself be neglected anymore. And please raise your spirit and your conscience for the solidarity of the European peoples. Ne hagyjátok magatokat félreállítani, és emeljétek meg öntudatotokat saját magatok, illetve a hozzátok hasonló európai népek iránt. Europe cannot show their back to cultures like the Magyar culture, like the Székely Magyar culture or the Catalan culture. Just the opposite. This is part of the European acquis, of the European culture. Európa nem fordíthat hátat az olyan kultúráknak, mint amilyen a székely vagy a katalán. Épp ellenkező. No matter how big or small we are all part of an old continent that still needs to prove itself in many political demands like yours. Mindannyian tagjai vagyunk közösen egy olyan Európának, teljesen mindegy, hogy kicsik vagyunk-e vagy nagyok, amelyek épp hogy még meg kell, hogy hallgassák az hasonló mozgalmak kérését, mint amilyenek önök is. The greatest richness of this Europe that some want to neglect is its diversity. Annak az Európának a nagysága, amit sokan szeretnének figyelmen kívül hagyni, az épp a sokszínűség. And in this, you definitely have to play a role, also a leading role. És ebben önöknek is vezető szerepet kell betölteniük. I don't want to speak too much, but I just want to insist that you don't have to be ashamed of your culture, of your identity. Nem szeretnék sokat beszélni, de ismét megemlíteném, hogy nem szabad szégyelniük saját kultúrájukat, saját identitásukat. And you have to honor the peaceful values and the peaceful political demands, democratic, of a crowd like this one that, to be honest, really impressed me a lot. It really moves my heart. És tisztelniük kell az ehhez hasonló békés és demokratikus megmozdulásoknak az erejét, melyek, megmondom őszintén, az én szívembe is nagyon mélyen eljutottak. That's for this reason that I don't have to continue talking. There's other people that they have to raise their voices. Épp ezért nem is kell nekem tovább beszélni, más emberek is vannak, akik föl kell szólaljanak. Much better informed about the situation of the Székely people. És sokkal többet tudnak nálam a székely népről. However, I am in a position to state very clearly and very bluntly. Ha magam is abban a pozícióban vagyok, hogy rendkívül tisztán és egyszerűen kifejezzem. Autonomiát Székelyföldnek Isten álldja a székely népet. Köszönöm. The best and most sincere wishes for the Székely, the Hungarian and the Catalan people. We all united for a much better and greater Europe. Thank you very much. Köszönöm. A legnagyobb és legőszintébb jó kívánságaimat küldöm önöknek. A székelyek és a katalánok közösen fognak egy jobb Európát teremteni.